Később közülünk az is mai videóban elmondom az én véleményemet a Freddy trendről, a shortról, a YouTube-on, TikTokon, mindenhol van. Ez most nem fog bevágni videót, lesz majd, nem most. És elmondom a véleményemet, miközben megnézzük, hogy mi a Freddy stílus. Szerintem ez egy nagyon rossz trend, szomorú, hogy ezzel viszont el Freddynek a nagy hírnevét, az Freddynek hírnevét, és ez nekem szomorú, és ez főként abban. De jó, elfogadnám, de amiket láttam, de amik videók alá vannak vágva, na én ezektől vagyok ideges. Magát ugye a FNAF iramodik, ugye Freddyről, hát ugye a nagy FNAF, hát a FNAF-nak a fője, hát Golden Freddy után, meg Puppet után, ő az egyik fontos szereplő, mert ő a banda vezetője. Mindenki őt tartja a főnek FNAF-ba, de erről majd lesznek külön videóim, a ki Golden Freddy, meg az ilyenek, meg a ki Puppet, szóval az ilyen videóba, de most ezekre nem szeretnék kitérni, mert azok majd külön videó lesz. Na mindegy, Freddy szerintem egy nagyon jó karakter, még mindig jobban szeretem Foxyt meg Bonnie-t, mint Freddyt, de szeretem Freddyt is, de nem értem, hogy miért pont belőle kellett egy, mert a sima Freddyt hozták mindig hozzá, nem a Toy Freddyt, aki szerintem megérdemelhette volna, mint ez a Freddy, mert például nem szeretem ezt a Freddyt, de ez a Freddyk, de mindig nem tudom, miért van kettő, na mindegy, ezek a Freddyk gyönyörűek. Most nem tudom, ezek a Freddyk, ez amúgy a 2-es Freddy, ez az öreg, ezek a Freddyk gyönyörűek, ez amúgy egy nagyon jó kép, ezek a Freddyk gyönyörűek. Sose értettem, miért kell megszégyeníteni egy FNAF karaktert, ha nem is FNAF lenne, akkor se érteném, mert semmi köze a trendhez. És most vágok be egy videót, mindjárt várjatok, keresem. Hát mindjárt. Várjunk, van ilyen shorts, megtalálom. Hol van? Akarjátok ilyen, hát az ilyen FNAF videókra is reagálhatok. Ilyen vicces FNAF videókra. Ugye jó, van egy ötletem. Csak remélem ez le van némítva, mert nem akarom, hogy így bekezdje az adás közben a zenét. Nem tudom miért. Van, itt van. Már is keresem nektek. Nem, itt van. Ez miért tököm? Mindegy. Szóval erről beszélek, de most visszamegyek gyors a képekre. Erről beszélek, szerintem ezek szörnyűek, én nekem ennyi, mit csináltam, amely nem hiszem el, hogy én ilyen béna vagyok. Szóval nekem ennyi a véleményem, remélem tetszett a videó, és igazából ennyi. Sziasztok!